Szeretettel köszöntöm kedves nézőinket mai adásunkban, és szeretettel köszöntöm kedves vendégemet, Mészáros Edinát, aki Master Trainer és az NLP Intézet igazgatója. Köszönöm szépen, hogy eljöttél. Én is köszönöm a meghívást. És a mai témánk rendkívül izgalmas. Ha szakszóval szeretném mondani, akkor azt mondanám, hogy neurolingvisztikus programozás, NLP néven ismert, de egyszerűen azt mondanám, hogy a lelkünk nyelve, saját magunk valamilyen módon való programozása sokféle probléma megoldására, akár betegségek megszüntetésére. De azért segítsünk a nézőknek ebbe. Jó? Tehát, hogyha el tudod mondani tényleg így viszonylag röviden, hogy mi is ez az NLP. Hát az idegrendszerünket tudjuk programozni különböző módszerekkel, technikák segítségével, és ezt a 70-es években fejlesztette ki egy programozó matematikus és egy nyelvész professzor, egész egyszerűen úgy, hogy elkezdtek modellezni híres segítőket először, aztán üzletembereket, és azt találták, hogy a sikerstratégiák párkompetenciában összeírhatók. Hipnoterapeutákat modelleztek, párkapcsolatépítőket, gyógyítókat, és azt találták, hogy ezekben az emberekben, gyógyítókban közösek voltak a gyógyításnak a sikerstratégiái. Tehát akkor az eredeti szándék valamilyen módon a gyógyításhoz kapcsolódott. Ugye? Igen, az első, igen. Mi volt az a dolog, amitől te megérintődtél? Ha jól tudom, te közgazdász végzettségű vagy, és mégis áteveztél erre a, mondjuk így a lélekkel való foglalkozásra, vagy az emberrel való foglalkozásra. Mi az, ami téged elindított ezen az úton? Igazából én előbb lettem NLP-s, mint közgazdász, mert az én pályafutásom úgy indult, hogy 15 éves koromban a szüleim meghívtak egy NLP tanfolyamra. Ők már akkor ezt tanulták, mert ők hozták az országba az NLP-t, és én közöltem, hogy nem megyek. Aztán mondták, hogy de annyira érdekes, gyere már el megnézni. Mondtam, hogy nem megyek, én alszom. Vasárnap van, én alszom. És aztán elmentem a tréningre, és már aznap nem kellett nagyon győzködni, mert iskolarendszert szerettem volna erre felépíteni. Úgyhogy nagyon élveztem, és rögtön megláttam benne azt, hogy nagyon sok változást tud létrehozni, főleg viselkedésben. Tehát érzelmekben, viselkedésben és az emberi kapcsolatokban leginkább. Tudom, hogy az NLP-nek van 3 fő megközelítése. Valamikor, hiszen mi dolgoztunk már együtt, sok-sok éve ismerjük egymást, én valahogy ezt annó úgy fogalmaztam meg magamnak, hogy ez olyan dolog, mint ahogy az ember rögzíti például az emlékeket, hogy mi ez a 3 fő megközelítés, és esetleg tudnál erre példát mondani? Igen, igazán van 3 fő módszere az NLP-nek, amire épülnek struktúrák, sikerstratégiák, és ez a 3 az érzékszervi csatornák nyelvén beszélés, tehát hogy mit látunk, hallunk, érzékelünk bizonyos élmények megélésekor, ezt lehet valójában programozni. A második egy sima Pavlov reflex alapján történő rögzítés, amit szintén el tudunk helyezni érintés módján, tudjuk vizuálisan is a rögzítéseinket, ugye, mondjuk szimbolikákra gondolunk, akkor egy-egy szimbólum is be tud hozni jó érzéseket, illetve hanggal is történik ez a rögzítés. A harmadik pedig az idővonal, amit az idegrendszer nem ért. Tehát nem tudja a tudattalanunk, az idegrendszerünk, hogy mit jelent az, hogy idő, csak a jelent ismeri, és emiatt tudunk a jövőben jól programozni, hogy ha valamit átélünk a jövőben, azt úgy érzi a testünk, hogy az már megtörtént. Nagyon érdekes. Egyébként, ahogy most már mondtad, hogy viselkedés, tehát nem csak a gyógyászat, hanem tulajdonképpen nem csak beteg embereknek jó ez a program, hanem tulajdonképpen mindenkinek jó ez? Igen, tulajdonképpen ez egy interdisziplináris, tehát különböző tudomány határterületeket érintő módszertan, érinti a nyelvészetet, a kibernetikát, az informatikát, a szociológiát is egyébként, a matematikát, a kvantumfizikát is, és pont ezért, mivel ilyen határterület, ezért nagyon sok mindent tud érinteni. Azt
Esetleg tudnál-e arra egy példát mondani, hogy mondjuk, hogy ez hogyan hat? Tehát, hogy ez a sok-sok határterület lehet, hogy egy kicsit nehéz ezt megérteni, de hogy mire hat, inkább ugye? mire hat? Mire hat? Igen, mire hat? Arra hat, hogy ha van egy emlékünk, például egy rossz emlékünk, és megkérdezek mondjuk a nézőt, hogy mi az, amit hozzátenne, mondjuk illatban, vagy egy hangban, kitől esne jól egy mondat ebben a helyzetben, vagy egy szín, akkor sokszor ennek a változásával óriási eredményeket lehet elérni, és ez a magánéletben, a párkapcsolatban, üzleti célokban is mérhető eredményeket hoz. Tehát konkrétan forintba is mérhető akár. Itt jön vissza talán a közgazdaságtan, hogy úgy fogalmaztam meg magamnak valamelyik nap épp, hogy az érzelmeknek is van egyfajta gazdaságossága, hogy mit, miért, mennyi érzelmet pakolunk mi be, és nem mindegy az, hogy mennyi időt töltünk el egy problémával. Hogyha azt minél hamarabb meg tudjuk oldani, gyakorlatilag megelőzünk konfliktusokat, és nagyon sok rossz érzést, valójában a stresszt is. Sőt, mint hogyha hallottam volna egyszer azt, hogy akár fóbiákat is meg lehet vele szüntetni, mint a félelmet repüléstől, vagy félelmet egy póktól, vagy akár dohányzásról való leszokásban, tehát itt nagyon-nagyon tág az a terület, amire valójában ez használható. Igen, fóbiákat, kényszereket, allergiákat, mert mi ezeket úgy tekintjük, mint egyfajta rögzítés, hogy valami társul hozzá, és sokszor az a probléma, nem a valós esemény, és ezeket teljesen felül lehet írni. Nagyon érdekes. Mit mondtál, hogy mikortól van ez egyáltalán a világban, ez az NLP? 70-es évek végétől, és Magyarországon a 80-as évek végétől. És akkor említsük meg azért a szüleidet, akik behozták ezt Magyarországra, a név szerint nyugodtan mond a nevüket. Igen. Tehát nevelőapám Mátrai Ergyőző hozta be Magyarországra. Ő volt kint, akkor még tőlünk nyugatabbra ezt megtanulni Angliában, először aztán Amerikában lett tréner. Én is Orlandóban szereztem a tréneri képesítésemet, és egyszer csak aztán megkaptam a master trénerit is. Gratulálok! És az édesanyám Eisner Erzsébet, ők ketten alakítottak erre egy céget, és utána ez most már 30 éve működik. Hogyha már itt tartunk, hogy te master tréner is vagy, hallottam, olvastam így az NLP tanítása kapcsán ki zavarokat. Hogy is van ez, hogy egyáltalán ki az, aki taníthatja Magyarországon az NLP-t? Nagyon fontos, hogy csak licenc-tréner taníthatja az NLP-t, practitioner és master szinten, tehát van egy alapozó gyakorló képzés, és van egy haladó master képzés, ezt csak trénerek oktathatják. Aki trénereket is oktathat, az a master tréner. Az viszont te vagy, igen, és úgy tudom, igen. Magyarországon csak vagy, én vagyok most. aki igen, ezt megkapta ezt az engedélyt. Hivatalosan, igen. Nézzünk bele megint konkrét példákba. Tanulás. Hogy hogyan tudja segíteni a tanulásunkat. Egyébként a nézőknek mondom, hogy nagyon sok NLP témájú könyv kapható a könyvesboltokban, és nagyon sokfajta szempontból vizsgálják a könyvek ezt a módszertant, de akkor nézzünk rá például a tanulásra. Hogyan tud segíteni, és mi ennek a haszna? A tanulásban úgy tud az NLP segíteni, hogy segít abban, hogy újra tanuljunk bizonyos stratégiákat, amit mindegyikünk amúgy is alkalmaz. Tehát mindannyian vagyunk kapcsolatban emberekkel, építünk bizalmat, mondunk igazságokat, vagy amikor nem tudunk valami tartalmat, keresünk hozzá tartalmat. Ebből jön, hogy az NLP hazugságvizsgálatra is alkalmas. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a szemmozgások árulják ezt el, és amikor valaki nem tud egy információt, és a másik oldalra néz, van egy emlékoldal és egy konstruált oldal például, ahol ugye mi kivetítjük azokat a képeket, amiben nem vagyunk biztosak, az nem biztos, hogy hazugságot jelent, hanem azt jelenti, hogy ő csak keresi azt a tartalmat, bizonytalan, vagy mondjuk egy coaching folyamatban még el van veszve, és még kell neki segítség. Tehát nagyon fontos ezeket tisztán kezelni, és újra tanítja az NLP ezeket a stratégiákat. Létezik egy Milton nyelv, vagy a szóhasználatnak nagy jelentősége van? Ez is igen, igaz? Úgy szoktam fogalmazni, lerövidítve a technikák lényegét. Most már egy mondatban szoktam tanítani, hogy egy mondatban le lehet rövidíteni a technikákat,
hogy a metanyelv arra való, hogy feltérképezzük a tartalmat valakinek a mély struktúrájából, tudattalanjából, tehát hogy neki mit jelent egy dolog. Mondjuk egy példát. Én azt mondom neked, hogy mondjuk engem senki sem szeret. A senki sem szeret, mint általánosítás, arra ugye az a nagyon jó kérdés, hogy senki, csak így simán. Vagy ki az, aki nem szeret? Ki az, aki tett valami olyat, amiből neked az következik, hogy ő nem szeret. És aztán egy előremutató kérdéssel pedig pozitív irányba tudjuk terelni a tartalmat, és például megkérdezhetem tőled, hogy ki az, akit szeretnél, ha szeretne, mit kéne neki tennie ahhoz, hogy te biztos legyél abban, hogy szeret. Tehát van egy feltáró rész és egy előremutató rész. Ez a metanyelv. A Milton nyelv az már bevisz mély tartalmat a mély struktúrába. Például azt mondom, hogy nagyon jól tudod, hogy múltkor is tanúbizonyságot adott arról, hogy mennyire szeret. Azáltal, hogy ezt és ezt tette. Tudjuk, hogy ő szeret téged. Igaz? És akkor egy ilyen visszakérdezéssel már kevésbé lehet vitatkozni, mint hogyha csak én rád nyomok egy tartalmat. Tehát az NLP valójában egy nagy csokor kérdezés technika. Illetve még az elején mondtad, amikor arról beszéltünk, hogy háromféleképpen rögzítünk, ugye annak az első része volt az, hogy vizuális, hallás alapján, illetve érzékelés alapján, hogy itt is van ugye a szavaknak jelentősége. Igen. Hogy a vizuálisnál elsősorban inkább képekben, hogy igen. Képzelje el, vagy valamiféle képekről beszélünk? Képi megoldásokat használhatunk, igen, tehát, hogy fel tudod-e vetíteni azt a sikeres jövőt, amit szeretnél például. Ez már maga egy rögzítés is, mert ha elképzeli, akkor az idegrendszer átéli például. Ugye a zenékkel úgy vagyunk, hogy sokszor eszünkbe jut egy dallam, vagy meghallunk egy dalt, akkor eszünkbe jut valami régi emlék, és lehet, hogy pont rossz kedvünk lesz, vagy lehet, hogy épp jó kedvünk lesz, ahhoz képest, hogy mi rögződött ahhoz az élményhez. De ezeket felül lehet írni, mindig a pozitívabban lehet felülírni egy kisebb rosszat, mint fordítva. Beszéltünk már félelmekről, mondanánk erre is egy példát, hogy igen. Lehet félelemtől megszabadulni? Nagyon sok fóbiás jön hozzánk, sok fóbiás tünetű ember, ugye mi soha nem az embert minősítjük, hanem a viselkedést vagy a tünetét, ez nagyon fontos az NLP világában. És a fóbia egy nagyon érdekes technika, olyan emberekről modellezték le, akik önmaguktól gyógyultak ki a fóbiáikból, repülőgép fóbiáikból egyébként, több ezer ilyen ember, és ehhez képest alkottak erre egy 5 pontos eszenciát. És nagyon hamar meg lehet tanulni, új módon reagálni egy fóbiára, hiszen az agyunk egy alkalomból tanulta meg a fóbiát is. Tehát az NLP nagyon hatékonyabban, hogy nagyon gyors változást hozzon létre ahhoz képest, amiben belekeveredett, és ugye amin évekig tudunk szorongani. Fantasztikus. Gondolom ugyanígy hat maga a betegség, egészség témában is, mint a fóbiában. Akkor ott is van egy technika, ahogy az előbb mondtad, hogy van valamilyen több pontból álló folyamat, menet, ezt valaki segíti, vagy én magamnak végig gondolom, vagy ez hogy zajlik a leghatékonyabban? Mi mindig úgy szoktunk fogalmazni, hogy nem mi segítjük a klienst, vagy a résztvevőt, aki jön egy NLP tanfolyamra, hanem azt mondjuk, hogy kérlek, segíts nekem abba információkkal, hogy én segíthessek neked, hogy te segíts magadon. Tehát az az elvünk, hogy mindenki öngyógyító, és saját magát tudja legjobban gyógyítani, csak ehhez eszközöket tudunk biztosítani. Ezek bizonyos 6-7 pontos struktúrák, technikák, de mindig az az eleje, hogy követjük az illető térképét, világát, és arra ráhelyezkedünk, és úgy vezetjük őt. Tehát a követés-vezetés nagyon alapvető, ez a rapport NLP-s nyelven, ez egy nagyon alapvető 0. lépése minden technikának. A boldogságra, ugye mondtad boldogság, párkapcsolat, üzleti sikeresség, ez hogyan? Itt is ilyen több lépéses technikák vannak, vagy ez hogyan lehet ebben? Igen, a boldogság egy érdekes fogalom, és annyian használják annyi mindenre. Mi szoktuk mondani, hogy ez a kiválóság művészete, tehát aki valaki kiváló tud lenni valamiben, és ezt segítjük NLP-s folyamatokkal, akkor nevezhetjük boldognak, mi ezt valahogy így találjuk, illetve inkább boldog pillanataink vannak, vagy örömteli pillanataink, mint ugye maga egy végestelen végig tartó folyamat.
pedig jó lenne, hogyha ez végtelen lenne, de az NLP-vel valójában nagyon hamar vissza tudja szerezni az ember azt a jó érzését, amiben lenni szeretne, illetve azt szoktuk mondani, hogy az NLP azt teszi lehetővé, hogy mindig úgy érezze magát az illető, pont ahogy szeretné. Mert lehet, hogy a közömbösség jó egy adott szituációban. Lehet, hogy a szeretet. Lehet, hogy a nyugalom. Nem mindig a boldogság, meg ez az amerikai happy feeling, bár ez is Amerikából jön ez a módszertan, hanem hogy pontosan úgy tudjunk viselkedni, ahogy szeretnénk. Amikor én életemben először találkoztam ebben nagyon-nagyon sok évvel ezelőtt, ezzel a módszerrel, akkor valahogy azt éltem meg, hogy így nagyon erősen lehet hatni, hogyha én ezt jól ismerem, ahogy te is mondtad, feltérképezem a másiknak ezt a bizonyos, hogy is fogalmaztad, milyen világát, hogy a térképét, a saját szűrőit. Az ő szűrőit, ha őt értem jól, akkor el tudok kezdeni az ő nyelvén beszélni, és tulajdonképpen nagyon könnyű, meg főleg ezt a raportot, meg tudom gyorsan, ezt a bizalmi szálat meg tudom gyorsan teremteni egymás között, akkor nagyon, nagyon könnyen tudunk szót érteni, és nagyon jól tudunk kapcsolódni egymáshoz. Ugye ez is ez így van. Az NLP-sek találkoznak a világban, akkor sokszor úgy beszélnek, hogy te jól vagy, és én hogy vagyok. Mert előbb tudják néha, hogy van a másik, mert le is olvassuk ezeket a kis finom jeleket, finomra hangolt jeleket a másik emberről, meg ugye a saját tudatosságunk is nagyon növekszik a tekintetben, hogy milyen érzelmi állapotban vagyunk, és miben szeretnénk lenni. A cégek, ugye mi is annak idején, amikor elkezdtünk egymással dolgozni, akkor céges fejlesztésben, vezetőfejlesztésben voltunk benne, és én ott akkor NLP technikát szerettem volna bevinni a képzésbe, és hívtalak téged segítségül. Hogyan működik ez cégeknél, céges környezetben, munkahelyen? Nagyon szeretik céges környezetben, mert egyszerre javítja az együttműködésüket, ugye csapatépítő programoknak az alapja, az NLP nálunk, és nagyon javítja a hatékonyságot is. Egy vezetői szintet szokott lépni az, aki NLP-s végzettségű, mert egyszerűen a kommunikációja olyan folyékonnyá válik, és olyan eredményessé, hogy nagyon hamar tudja az ügyfelek és a kollégák szándékát is feltérképezni, és a szükségletekre reagál, nem az elhangzott szavakra. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, az átkeretezés például az NLP-ben, ez a reframing technika, hogy nem mindig arra reagálunk, ami történik, hanem hogy mi volt az eredeti szándék, mi volt az eredeti szükséglet. És ha arra tudok rögtön reagálni, akkor ez egy hálás folyamat, mert nem kell azon bíbelődni, hogy most ezt hogy értettem, nem értettem, hát a félreértéseket egyszerűen kiszűri. Ezt tanulható, mondtad. Tehát ezt meg lehet tanulni valamiféle tanfolyamon, vagy könyvekből, vagy hogyan lehet ezt? Azt jelzik vissza a résztvevők, hogy könyvekből azért nehéz megtanulni az NLP-t, mert ugyan ott vannak a struktúrák, de a begyakorlásához nagyon jó, hogyha ott van egy tréner, aki moderálja a gyakorlást, ugyanis sokszor érintgetéssel jár, vagy a földön lépkedünk, papírokon, és azért nem is időben, térben, hanem a technikáknak a zajlásakor nagyon jó, hogyha ott van valaki, és azt a folyamatot segíti, hogy kell egy másik emberre ráhangolódni, és pontosan kérdezni, és a szavait is pontosan visszaismételni. Mert ez az embereknek nagyon nagy nehézség az elején érdekes módon, hogy jól figyelni. Tehát azt is mondhatnám, hogy az NLP a szeretettel figyelés technikája, hogy tényleg úgy figyeljek a másik emberre, hogy amit neki jelent, abból induljak ki, tehát hozott anyagból dolgozzak, ne saját kútfőből. Mondtad, említetted, amikor a műsor előtt már beszélgettünk, hogy készülsz most két dologgal is. Az egyik teljesen formabontó, mert hogy egy NLP alapú társasjáték kerül hamarosan így a közkincsé. Mi is ez? Egy picit mesélj erről. Ez a társas játék egyelőre egy kártyajáték lesz, aztán egy nagy dobozos játék is készül bábukkal, kockákkal, táblával és illatos papírokkal, mert azt szeretnénk, hogy minden modalitás, az az érzékszervi csatorna használata benne legyen, és ilyen illatos játékot nem is nagyon fejlesztettek azóta, mióta Sajdik Ferenc megírta az illatos könyvét, és egyébként őt sikerült megnyernünk grafikusnak, úgyhogy
az ő rajzaival fogunk debütálni társasjáték kapcsán, és abban bízom, hogy ez a játék azt teszi lehetővé, hogy a családok otthon is tudnak majd NLP-zni, a gyerekek az iskolában, nagyon sok programra lehet majd vinni, táborokba, személyiségfejlesztő tanfolyamokon lehet használni, coachingban lehet használni. És a másik, amivel készülsz, az egy könyv, de ahogy említettem, elég sok könyv van a piacon kint NLP témában. Mit gondolsz, mitől lesz más ez a könyv? Hozzá csatolunk egy munkafüzetet minden szakkönyvhöz. 3 könyvet tervezünk, az alap, a mastert, a haladó és a tréneri fokozatra segédletként, és mindegyikhez kapcsolunk egy munkafüzetet is, ami csak gyakorlatról fog szólni. Tehát neked milyen ez a technika, te hogyan tudod jól használni, mik a sikereid, összegyűjtheted az erőforrásaidat benne, az eredményeidet. És azt gondolom, hogy ez a gyakorlatiasság adja meg majd azt, hogy nem csak a struktúrát fogjuk adni, hanem hogy a keretét. Ugye az előbb említetted, hogy persze meg lehet tanulni könyvekből is az NLP-t, csak hogy azért jó, hogyha van aztán egy tréner, aki segít eligazodni ezekben az úgynevezett struktúrákban, vagy úgynevezett technikákban. Most mondod, hogy az általad hamarosan írt és hamarosan megjelenő könyvben lesznek gyakorlatok, de ott is inkább az a javaslat, hogy előbb menjenek el egy tanfolyamra, és utána tudnak ezzel otthon nagyon jól dolgozni. Bólogasz, tehát ez azt jelenti számomra, hogy igen, hogy egyébként arról nem beszéltél, hogy mennyi ideig tart egy ilyen képzés, és hogy utána hogyan segítetek a résztvevőknek, hogy fogjátok-e a kezét, vagy hogy zajlik Minden nálatok? képzés 64 órás, akkreditált felnőttképzési program egyébként, és az orvos továbbképzésben is akkreditáltattuk, tehát az orvosok és egészségügyi szakdolgozók kreditpontot kapnak, ha elvégzik, és ezt szeretnénk az oktatási rendszerbe is bevinni kreditpontos képzésként. Majdnem mindig megmarad a kapcsolat a résztvevőkkel, tehát van olyan személy, aki mondjuk szervezetfejlesztő lett időközben, és 20 év után visszajön és kérdez, és ilyen klubszerűen is működünk tulajdonképpen. Megint behoztad ezt a szervezetfejlesztő témát. Tudnál arra esetleg még egy példát mondani, hogy a szervezetfejlesztésben, mert az előbb ezt, mint elvesztettük volna ezt a szálat, hogyan lehet ezt használni, hasznosítani? Például van egy metatükör technika, ha egészen konkrét szeretnék lenni, mondok egy ilyen példát, egy szervezeti csoporttal megcsináltuk ezt a metatükör technikát, aminek az a lényege, hogy ők kívülről saját magukra nézzenek, hogy egy másik szervezeti részleggel hogy tudnak együttműködni. Jobban, mint előtte. És kiderült, ahogy a papírokon lépkedtünk 20 emberrel, tehát konkrétan vonultunk így a térben 20 emberrel, hogy pontosan ugyanazok a konfliktus források és problémák a másik csoporttal, mint nekik ezzel a csoporttal, mikor újra megcsináltuk a technikát. És fantasztikus felismerés volt, hogy pontosan ugyanazok a szükségleteik is mögötte, tehát sokkal hamarabb meg tudták így egymásnak adni, mintha csak egyfolytában egymást hibáztatták volna. Például. Ez talán ez a Disney stratégia, vagy Disney? A Disney az inkább egy ilyen jövőtervező stratégia, emiatt 3 világbajnokunk lett, akit magunkénak tudunk kicsit, mert azt mondták, hogy a Disney stratégia segítette őket ahhoz, hogy világbajnokok legyenek. A sportoló? Az egyik egy siklóernyős sportoló, magyar úriember, a másik egy multicégnél ügyfélszolgálati vezetőként lett a legsikeresebb az egész világon abban a cégben, és azt mondta, hogy az NLP master fokozatának köszönhető, és van egy harmadik hölgy, ő pedig kéz- és lábápoló műkörömépítő szakoktató, és ő a szakoktató bajnokságon volt, világbajnokságon, és ő lett az első helyezett, úgy, hogy ezt ő megálmodta magának egy évvel azelőtt a Disney stratégiával. Én nagyon-nagyon szerettem azt a módszertant is, persze a többit nagyon is. Népszerű, igen. Kicsit mesélj még arról, hogy van az NLP és a társadalmi felelősség a te fejedben? Nagyon fontosnak tartom a társadalmi felelősségvállalás, pontosan azért, mert ez egy tudatosító technika sorozat. És ha tudatosságról beszélünk, akkor nagyon fontos azt látni, és egy nagy lehetőségnek tartom, hogy olyan helyekre is eljuttassuk, akik nem biztos, hogy hozzáférnének. Szeretném hátrányosabb helyzetű csoportoknak is ezt átadni, és a társasjáték is ezt fogja szolgálni különben.
Sajnos az időnk lejárt, viszont talán még egy fél mondatra van lehetőségünk. Valami álomvágy a jövőt illetően van-e? Én az átkeretezés technikát emelném ki az NLP világából, és az egyik, hogy olyan sok negatív szót használunk manapság, például a függőségeket, fóbiákat, kényszereket. És mi az NLP tanfolyamon nagyon sokat viccelünk. És egyszer mondtam egy tanfolyamon, hogy nem jó dolog a fóbia. Például elkezdték, hogy a függőség se jó, de ha önfejlesztéstől van függőségünk, az már nagyon jó. Tehát, hogy nagyon jól lehet keretezni a világot, és akkor tényleg egy olyan hely lehet, amiben jó élni. Hát akkor kívánom neked, hogy ez sikerüljön, és köszönöm szépen, hogy itt voltál, és köszönöm szépen a nézőknek is a figyelmet. Viszontlátásra!